És most szintén egy bizonyságtétel fog következni, dr. Makó János belgyógyász nefrológustól hallhatjuk meg. Hallgathatjuk meg. Nem baj, hogy ülök le. De vagyis nem, oda teszem. Nem kell, nem kell. Köszönöm szépen. Először is hálát adok a Jóistennek, hogy itt ülhetek ennyi év után. Próbálok rövid lenni, mint a 88 év az nagyon hosszú, nagyon sok mindent lehetne mondani. Igyekszem olyat, ami nem csak engem érint, hanem talán másokat is. Először is azért is adok hálát a Jóistennek, hogy vallásos családba születtem. Édesanyám római katolikus volt, édesapám református. Soha vita tárgyát ezt nem képezte. Tényleg békességben lehetett élni akkor, amikor még az egyes vallások között, felekezetek között nagyon nagy különbség volt a 40-es, 50-es években is. Az első Isten élményem az 7 éves koromban lehetett, hogy visszaemlékszem, hittanórán a könyvünkben volt egy kép, Jézus Krisztust ábrázolta nagy csütörtökön, ami oda volt kötözve egy oszlophoz, és ostorokkal verték bűneinkért. Ettől közben sokkal jobban szerettem, mint korábban. És hálát adok Istennek, annak a sok embernek, aki segített nekem őt jobban megismerni, és jobban megszeretni. Nagyon sokan voltak. Papok, könyvek, barátok, ismerősök, akik már a Jóistennél vannak. Körülbelül úgy 10-12 éves lehettem, amikor úgy éreztem, hogy a Jóisten engem munkatársnak hív, és pap leszek. És így készültem. Volt egy imádság, ami ma is megmaradt bennem, hogy mit tudok én adni a Jóistennek. Tehát minden az övé. Egyetlen dolog van, ami az enyém, a szabad akaratom. És akkor ezt a szabad akaratot ajánlottam föl 12 éves koromban Jóistennek, és azt mondtam, hogy mindig az legyen, amit te akarsz. Ne azt, amit én. Mert egyáltalában a mi gondolataink nem nem a te gondolataid. És ezt kísért végig. Általában, ami akartam lenni, az nem lettem, és ami lettem, hogy igazán nem készültem. Mindig felkértek valamire, és nem jelentkeztem igazából. A gimnáziumban a Madács Imre tragédiája volt, amelyik nagyon megfogott. Péter apostolnak beszéde, amit Ádámhoz intéz, 4 sor. Legyen hát célod, Istennek dicsőség, magadnak munka. Az egyén szabad érvényre hozni mind, mi benne van, egy parancs kötvén le, a szeretet. Ennek próbáltam megfelelni egész életemben természetesen az evangélium Jézus tanítása mellett. Ez egy gimnáziumi magyar órának volt egy gyümölcse. Érettségi után, még annyit kell mondanom, hogy körülbelül 13-14 éves koromban lettem nagy szerelmes, és ugyanaz a kislányban voltam szerelme, mint nagylányban, körülbelül 20 éves koromig. És tudtam, hogy én nem találkozhatom vele, nem beszélhetek vele, mert én katolikus pap akarok lenni. Hogy mi minden történt, azt most nem akarom elmondani, mert arra nincs idő, de gyönyörű szerelem volt,
talán csak annyit, hogy ez a kislány soha nem jelentett a gondoltomban erotikus képzeletet. Érettségi után mondtam a szüleimnek, hogy szemináriumba akarok menni. Édesapám azt mondta, ha református lennél, papnak semmi kifogásom nem lenne ellene, de te most nem tudod azt, hogy mit jelent a nőtlenség. Még nagyon fiatal vagy. Egyrészt, másrészt pedig még van 3 testvéred. És ez 1954-ben volt, hát az idősebbek tudják, a középkorúak tudják, hogy ez az egy milyen időszak volt. De most elmegy kispapnak, a 3 testvérednek a továbbtanulását elvágod. Nem. Úgyis már beszéltél arról, hogy nagyon tetszik neked az orvosi pálya, legyél előbb orvos, utána elmehetsz papnak. Fölvették az egyetemre, és úgy tanultam végig a 6 évet, hogy ennek soha nem fogom hasznát venni, mint orvos. De, mint pap, biztos tudom majd használni. Szívesen tanultam. Nagyon jó voltak a gyakorlatok. Alig vártam már másodéves korban, mikor mehetek a betegekhez. De tudtam, hogy nekem inkább a lelkeket kell majd gyógyítanom, nem a testet. És nem rejtettem vége alá a meggyőződésemet egyetem alatt, és ezért, amikor az álláselosztás bizottság elé kerültünk, mondták, hogy nem találnak olyan adatot az életemben, amiért nem az egyetemen, Budapesten, vagy városban maradhatnék. Egyébként mellékesen 5 éven keresztül orvosvettem intézetet dolgoztam, 6. éves koromban, mert első éveseket korokváltathattam. Tudtam ezt, hogy ez lesz. De hát ezzel számoltam, nem érdekelt, hova kerül, és pap leszek, nem érdekes, hogy hova fognak helyezni. Egy kisbérre kerültem, amelyik egy 2-es számú járási kórház volt. És októberben végeztem, hát akkor már a szemináriumi évről már lemaradtam, dolgozom egy évet, aztán elmegyek kispapnak. Janok behívtak januárban a katonának, hogy egy fél évig katonaság volt akkor, de közben már nagyon megtetszett nekem egy nővér az osztályon. Nem csak szép volt, ügyes, okos, a betegek nagyon szerették, talán csak egy mondatot őróla. Egyik beteg azt mondta neki, hogy ha már behoznak engem, és az utolsó óráimat fogom tölteni, azt szeretném, hogyha maga lenne én mellettem. De tudtam, hogy nekem úgy gondoltam, hogy a Jóisten nekem más területet szán, és nem orvosi. És katonaruhában elmentem a központi szemináriumnak a rektorához, aki pécsi püspök volt, és elmondtam neki, hogy milyen tervem van. Azt mondta, hogy jó, rendben, szereti az orvosi munkát? Mondom, igen. Jó, akkor menjen vissza dolgozni, majd megkapja a könyveket, és minden év vizsgázni fog, 4. évtől majd bemegy a szemináriumba. Addig legyen orvos, és készüljön a papi életre. És így visszamentek, gondoltam, hogy visszamegyek dolgozni. Alig telt 2 hét, jött a behívó a Honvédelmi Minisztérium személyi csoportfőnökségéhez. Fogalmam se volt, hogy miért hívnak be. Behívtak, egy nagyon rokonszenves őrnagy mondta, hogy miért ment meg a katonaruhába a templomba, és miért akar pap lenni. Nem tetszik az orvosi hivatal? 2 hét telt el, hogy voltam a püspöknél egy barátommal, és már az állami egyházi hivatal már jelezte honvédelmi minisztériumnak, és behívtak engem, és arra azon akart meggyőzni, hogy a tudomány és a hit között ellentét van. Mondtam, hogy sem a gimnáziumban, sem 6 évet az egyetemen nem találtam egy olyan tételt, ami az evangélium, a Jézus tanításával ellenkezne, hogy más területre vitt. És mi a véleménye erről a társadalmi rendszerről? Mi a politikai felfogása? Gondolta, ezzel meg fog fogni. Hát
a rabszolgatartó társadalomban jelentkezett, Jézus született meg, és ott lett a kereszténység. Megszűnt a rabszolgatott a társadalom, a kereszténység megmaradt. Jött a feudalizmus eltűnt, jött a kereszténység megmaradt. Van a kapitalizmus, van kereszténység, építjük a szocializmust, majd megszűnjük a kapitalizmus, meg lesz a társadalmus, a kereszténység. A vallás társadalom felett áll. Egyébként meg nem értem, hogy mi a bajuk velünk, mert én például, ha fölépít a szocializmus, én jobban érzem magam, mint a kapitalizmusban, meg a keresztény emberek is, úgy gondolom, hiszen a kapitalizmusban az egyén van a központban, a kereszténységben a közösség van a központban. Egyébként is azt is tanuljuk, hogy a munka imádság. És ha a keresztény ember imádkozni akar, akkor teljes mértékben dolgozni fog, és építi azt a társadalmat, amiben élünk. Erről azt mondta, hogy én nem haragszom magára, hogyha pap lesz, maga se haragudjon, mert nem javaslom tisztnek. Mert ez egy tisztés dolog volt. Úgyhogy megmaradtam tizedesnek, ami a kétszer egy hónap után nyáron volt. Aztán visszamentem. Leszereltem, visszamentem dolgozni, és vártam a behívót, hogy menjek a szemináriumba. Szeptember volt, nem jött a behívó. Már szeptember vége felé van, nem jön a behívó. Szerelme megtombolt bennem. Itt volt egy gyönyörű, szép lány mellettem. Együtt dolgoztunk. Csodálatos volt vizitelni vele, hogy akkor véletlenül vénás injekciónak hozzájöttem a kezéhez. Csodálatos érzés volt. És behívó nem jött. Hát akkor gondoltam, hogy talán mégis rosszul gondolom, és a Jóisten nem ezt a pályát szállna nekem. Szeptemberre elhívtam őt. Mondom, nem lenne kedve délután sétálni? Azt mondja, jó, igen, menjünk. És az első sétálnál, délután műszak volt, mondtam neki, hogy maga nagyon tetszik nekem, én szeretném feleségül venni már. Együtt dolgozunk már egy fél éve, ismerjük azért egymást, nem ilyen területen. De egy gond van, hogy én papnak jelentkeztem. És ha jön a szemináriumból a meghívót, várom, akkor bármennyire szerette magát, én a papi hivatásra választom, mert úgy gondolom, Jóisten erre hívott engem. Ő nem hagyott faképnél engem, és azt mondta, hogy később, hogy az őszinteség tetszett bennem. Nem jött a behívó. Október eleje van, szól nekem, hogy hát tudtam, hogy volt neki régen egy udvarlója, hogy jelentkezett, hogy szeretne vele beszélni. Hát mit szólok hozzá? Na, ő ismerte magát előtte, én még most, jön ide, menjenek beszélgetni. Megjött a fiú, ők elmentek balra, én elmentem jobbra. Végig imádkoztam, hogy Uram, úgy szeretném, hogyha engem választanak. Bár én a te szolgálatodról készülök már évek óta, de ugye azt mondtam, hogy ne az legyen, amit én akarok, hanem te. Tehát egyszer már jelentkeztem, és akkor nem vettek föl. Most van egy másik próba. Ő rá bízom magam, pontosan te rád bízom magam, ő válaszol engem. Vége volt a beszélgetésünknek, találkoztunk, ő választott, engem választott. És akkor aki a régi udvarlója azt mondta, szeretnék veled beszélni, nyugodj meg! Nem azért választott téged, mert te orvos vagy, hanem azért, mert téged szeret. Közben elment Szól a mikrofon? Nem, de mindjárt jön egy másik. Hát igen, így nem lettem pap, így vettek feleségül őt, és hála Istennek egy nagyon szép, nagy családunk van. A lelkivezető meg azt mondta, hogy soha ne gondolj arra, hogy miért nem vagy pap, te megpróbáltál mindent. Te csak gondoltad, hogy pap akarsz lenni. A Jóisten azért adott neked, gondoltad ez a hivatás, hogy ilyen feleséget kapjál.
Mert hogyha nem papnak készít, már rég megnősült Ivón, ez nem 27 éves korodban. Na hát, akkor még a tanúságtétel, amikor nem is ábrándoztam arról, hogy én egy kis kórházból elmegyek. Hogy kerültem a Pécsi Egyetemre, azt nem akarom elmondani, túl hosszú lenne. Ott urológiai klinikán voltam, belgyógyász és laborvezető, mert olyan szakorvosos vagyok. Aztán a professzor Pestre került, a pesti professzor lett, és ő felhívott Budapestre. Azt mondta, hogy lakást azt nem tud adni. Én most nem akarok nagyon másról beszélni, csak annyit, hogy amit az egésznek mondtam, hogy keresétek el az Isten országát, a többi hozzáadatik néktek, hogy tudtunk lakást venni, úgy volt, hogy 30 000 forintunk összesen, és tudtunk venni egy lakást. Ez szerintem csak a gondviselésnek a keze volt ebben. Azután az, hogy az ifjúság nevelését nem lehetett rám bízni, amikor végeztem, és egyetemre kerültem, az 72-ben volt, és akkor azt mondta a pártitkár nekem, hogy nem számít, hogy ki jár templomba, csak az a fontos, hogy rendesen dolgozzon. Hát persze, hogy jól kádereztek, mert mindent tudtak rólam. Amikor Budapestre kerültem, akkor művese osztálynak a vezetője lettem. Technikai érzékem a nullával egyenlő. És egy olyan osztálynak a vezetője lettem, ahol a képek tartják életbe az embert. Eszembe sem jutott, hogy valahogy ilyen munkám lesz. Ez is úgy adódott. Nagyon kevés művese kép volt, és akit lehetett mindenkit fölvettem, mert ugye az volt mindig bennem, és hogy ha már nem lehetek pap, akkor civilként próbálom szolgálni az Isten országának a terjesztését, és minden betegben Jézus Krisztus látom, és szolgálni akarom őt. Szeretettel és tudással. És 2 műszakkal indult a művese osztály. Amikor eljöttem 20 év múlva, akkor 4 műszakban dolgoztunk. Ők azt mondták, hogy ez nem lehet. Csak 3-ban dolgoztunk. Óriási botrány lett belőle. Csak nagyon röviden 2 országos műsor volt belőle a 168 óra. A professzorommal, az a túlzsúfoltatott osztály, a professzoromat meginterjúvolták, azt mondta, hogy igen, az a baj, hogy a Makó mindenkit fölveszett osztályra, mert túl lelkiismeretes és túl etikus. Ez volt a bajom, és ezt országvilág elé küldölte. Megalakult az orvosi kamara, amiben nem akartam részeset venni, mert van elég dolgom, de a klinika elküldött. És voltunk ott 300-an, és megjelöltek 20 embert, 25 embert, és engem is bejelöltek. Így bekerültem a kamara vezetőségébe, teljesen akaratomon kívül. Szétosztották a pozíciókat, minden megvolt, mindenkinek megvolt, minden cég, egy volt még, az Etika és Fegyelmi Bizottság. Ki jelentkezik rá? Senki nem jelentkezik. Egyik pártitkár, a személyzeti klinika pártitkár föláll. Hát ha a professzor azt mondtam, akkor ő túl lelkiismeretes, túl etikus, akkor javaslom, hogy legyen ő az Etikai Bizottság elnöke. Így lettem oda. Etikával soha nem foglalkoztam. De 8 év alatt megalkottuk az első magyar orvosetikai kódexet, aminek egyetlen mondata sincs ellentében Krisztus tanításával. Még egy nagyon rövid, a Magatartástudományi Intézet, a vezetője, azt tudta, hogy én egy más szemléletű vagyok, hiszen még csak adjunktus úr, már sokat vitatkoztunk. Mégis megkért arra, hogy a negyedéveseknek orvosetikába oktassak. Mindig kaptam egy kis csoportot. Elmondtam, a könyvben, amit ő is, ha más vélemény volt, elmondtam, ez az én véleményem. A
A ti véleményetek, hogy gondolkodjatok és válasszatok. Majd ha vizsgáztak, mert néha nálam vizsgáztak, néha írásban, nem azt kell mondanom, amit én mondtam, hanem azt, amit ti akartok. Tehát és amikor vége volt a fél éves tantárgynak, akkor mindenkinek kiosztottam egy közleményemet, amit még a Magyar Bioetikai Szemlében jelentem meg, milyen legyen az orvos, és milyen legyen a keresztény orvos. Mivel különbözik. Nehezebbnek lenni, és a Jóisten ezt is hozzáadta. Megadta nekem ezt a lehetőséget. Úgyhogy én csak hálát tudok adni az egész életemért, a családomért, a gyerekeimért, az unokámért, a dédunokákért, azért, hogy nem kellett elfogadnom igazából paraszolvenciát, csak minimálisat, nagyon akar. Annak csak is egy részét fordítottam a család részére. Nem értünk nagy lábon. Jó, nem mondom hogyan. És mégis szép házat sikerült fölépíteni, és a 3 gyerekünkkel volt, akik 11 egy házban laktunk békességben, amíg félnemhez nem mentek. Úgyhogy én csak tényleg hálával lehetek a Jóisten felé, és sok mindenki felé, és azt úgy látom, hogy tényleg az én számomra, a mi életünk egy Isten élmény, egy Isten bizonyíték, ami számomra, és az is csak még egyszer mondom, csak hálát tudok adni, és meg is köszönöm azt a KOMSZ vezetőségének, hogy öreg koromra mégis elhívtok és beszélhettem valamit. Köszönöm szépen!